A Budapesti Műszaki Szakképzési Centrum újpesti két tanítási nyelvű műszaki szakközépiskolája és szakiskolája immár másodszor rendezett angol nyelvi versenyt november 4-én az újpesti, valamint a környező kerületi és vidéki iskolák 7.-8. osztályos tanulói számára, amelyen 25 csapat vett részt. Az időpont különleges az angol száz területeken, így a dátumválasztás sem véletlen, ilyenkor ugyanis felnőttek és gyerekek gyűlnek össze, hogy mágiát rakjanak, a tűzijátékot nézzenek valamely nagyobb parkban. A hagyomány pedig több mint 400 éves, de hogy hogyan is adtak számot tudásukról a gyerekek egy jeles napon, azt a szervező Sebőkné Szabó Emőke mondta el. Ezt úgy kell elképzelni, hogy a gyerekek előre kapnak feladatot, ez talán egy kis segítség, hogy előre fel lehet készülni. Ez azt jelenti, hogy kapnak egy olvasmányt, egy Oxford rövidített kisregényt, illetve egy megadott téma szerint egy PPT kis előadást kell készíteniük. Most tavaly a versenyre úgy, mint idén, majdnem 30 csapat jelentkezett, és az derült ki számunkra, hogy idén jó lenne ezt a versenyt két kategóriában meghirdetni, így az első kategóriában azok versenyeznek, akik az angol nyelvet emelt szinten tanulják, a másodikban pedig azok, akik heti 3 órában, tehát normál nyelvi képzésben tanulják a nyelvet. Jelen pillanatban 4 helyszínen indult el a verseny. Egy-egy kategória megoldja a 2 írásbeli feladatot, ez azt jelenti, hogy az olvasmánnyal kapcsolatos tesztfeladatsort, illetve egy kis rövid filmet néznek meg az olvasmányhoz kapcsolódva, és ahhoz is egy kérdéssort kell megválaszolniuk. A versenyen az iskola igazgatónője, Hakné Nyerges Rita köszöntötte a versenyzőket, majd a rendezvényt támogató intézmény, a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem nyelvvizsga központjának tanára, dr. Kiszeli Zoltán szólt a diákokhoz, aki hangsúlyozta az ilyen, illetve ehhez hasonló versenyek megmérettetések jelentőségét, és kiemelte, mennyire fontos már gyermekkorban elkezdeni az idegen nyelvek tanulását. A nyelvvizsgáról annyit szeretnék mondani, hogy 7 nyelvből lehet nálunk vizsgát tenni, angolból, németből, franciából, spanyolból, olaszból, oroszból és hollandból, és 4 vizsgarendszerbe is lehet vizsgázni, és ami különösen örömteli és aktuális itt ebben az iskolában az, hogy nem csak általános nyelvvizsgánk van, hanem műszaki szaknyelvvizsgát is lehet nálunk tenni, úgyhogy a diákok ezzel is, az itteni diákok ezzel is élhetnek, ezzel a lehetőséggel. A diákok mindkét kategóriában 3-3 feladatsorban adtak számot nyelvtudásukról. A szakszerű és objektív elbírálás lehetőségétől független a versenyző tanulókat nem tanító zsűri gondoskodott, amelynek elnökei az egyes kategóriákban dr. Kiszeli László és Gétót Andrea, a BME nyelvvizsga központjának tanárai voltak. A verseny fődíját is ők ajánlották fel. Hoztunk nagyon értékes díjakat, 10 000 forint utalványt hoztunk minden egyes nyertes diáknak, tehát a különböző csapatokban szereplő nyertes diákoknak, akik ezeket az utalványokat beválthatják a nyelvvizsga központba, vagy a nyelvvizsga díjra, vagy pedig különböző könyveknek a megvásárlására. Az umszkis diákok pedig bizonyára mindennek nagy hasznát veszik, hiszen az iskola a nyelvoktatásra a lehető legnagyobb hangsúlyt fekteti, ráadásul remek eredménnyel. A mi iskolánkban angol és német két tanítási nyelvű osztályok vannak, ami azt jelenti, hogy bizonyos tantárgyakat idegen nyelven tanulnak. Angol két tanítási nyelvű osztályaink vannak informatikából és elektronikából, német két tanítási nyelvű pedig gépészetből. Az angolos osztályok, azok matematikát, fizikát és civilizációt tanulnak angol nyelven, a németesek pedig matekot, történelmet és ők is civilizációt. Ami a nagy előnye ennek a két tanítási nyelvű képzésnek az az, hogyha ügyesen érettségiznek le angolból, illetve németből, illetve 2 tárgyból idegen nyelven tesznek érettségi vizsgát, akkor egy felsőfokú nyelvvizsgát is kapnak az érettségi bizonyítványukkal együtt a gyerekek. A másik nagy előnye az, hogy manapság már egy jó szakma az tényleg megfizethetetlen, de ha mindez egy nagyon-nagyon magas szintű nyelvtudással párosul, akkor tényleg nincs párja. Nagyon könnyen el tudnak helyezkedni a gyerekeink. Elnézve a tanulókat, a versenyen mindenről semmi kétség, hiszen nagy átéléssel, magabiztos fellépéssel, derekasan állták a sarat a versenyen, nehéz döntés elé állítva ezzel a zsűri tagjait. Az angol nyelvet normál óraszámban tanulók kategóriájában a Muhahaha az újpesti Szűcs Sándor iskola csapata nyert, az angol nyelvet emelt óraszámban tanulóknál pedig a Marshmallow újpesti Bene Ferenc általános iskola csapata győzedelmeskedett. A résztvevő versenyzőknek és a nyerteseknek pedig szívből gratulálunk.